Kossuth Rádió Budapest, 19 óra 25 perc. Most kapcsoljuk a Guváti vállalat nagytermét, a riporter Tóth Péter Sándor. Kedves hallgatóink, közvetítést adunk a Guváti zenés-táncos nőnapi ünnepségéről. Kandi mikrofonunkkal meglessük a dolgozók emelkedett hangulatú, egyben mégis bensőséges boldogságát, mert a hangulat bizony már a tetőfokára hágott. Kis csendet kérek majd! Jó szórakozást kívánunk a Guváti elvtársak minden kedves dolgozójának! Ezen a zenés-táncos nőnapi ünnepségen nyereségrészesedésre! Igen, a pénz is meg lesz. Majd, de addig is, amíg minden kedves vállalatunk dolgozóinak ma először végre szabadon, demokratikusan, amit gondoltak. Na, ez itt a mikrofon, és tettem ide egy 50 literes sörös hordót, azaz a kis hasas. Köszönöm szépen, hogy aki nem éri föl, az is nyugodtan. Tessék akkor, tessék, én át is adtam. Mi volt a mikrofonommal, Imre? Igen. Én jövök, itt vagyok, Lajos bácsi. Csinálom. Akkor egy olyan bevezetőt. Látom, sokan még tétováznak, küzdjük le együtt a mikrofonlázat. Beszélni könnyű, csak levegő kell, a gyomrodban a gégédbe nyomjad fel. Lassan lebegtesd a hangszálakat, és ha lehet, közben ne köbd le magad. Ennyi az egész, tessék bátran, látjátok én is milyen jól csináltam. Így tetszett gondolni, Lajos bácsi? Jó, már. Én akkor le is lépnék. Kicsikém maga is Guvát is, de megdugnám magát is. Szólásra emelkedik Tüdő Gyula bácsi, aki 49 éve dolgozik 50 éve. Azt akarom mondani, hogy ami itt van, azért én nem ezért harcoltam. És most is tudom, hogy hol van a helyem, és ne higgyék azt, hogy be is veszem. Ezt a dumát, hogy mi szartuk el, mi gyártottunk lécet, amennyi kell. Embernek, csákánynak nehéz a feje, de én még tudom, hogy hol van a nyele. Drága kartársak, Laciék is ott hátul. Most egy kicsit legyetek türelemmel a jelentkezők, és fogadjátok művész vendégünket. Szeretettel Kern András! Kislán maga és Guvát is, de megdugnám magát. Bocsánat, én tévedtem. Amíg megérkezik, kinek a keze a legmagasabban? Vladányi István, a független tervosztályról. Kérem szépen, itt nem segít más, csak a merkantilista prioritás. A kreatív toleráns prognotizmus nem vezet jóra, csak defektizmus. Az innováció kvalifikált és a gondolatrendszer is originált, csak a polarizáció segíthet át, mint egy szabad szellemi Spartakiád. A tiéd. A szó Károlyé! Drága szíveim, testvérek, hugaim, anyáim, nővérek, pántlikás álmunkból lám nem lett hamu, minden határon nyíljon egy kapu, de ne menjünk a falnak fejjel, így mondta könyvelő testvérünk Weiler, fogjuk meg együtt a lapátot, s kaszát, fogadjátok meg apátok. Mi van, Gyurikám? Semmi, csak elesett a Fogel Mari. Köszönjük Károly szép szavait, és végül új igazgató! Előbb én kérek szót! Fehéren fekete, feketén fehér, vesszen a vezér! Éljen a vezér, én, mint igazgató, köszöntelek benneteket, és garantálom, hogyha anyagilag nem is, de hát itt vannak a lányok, Interpellálni van szeretnék. büfé, A büfé árai... zenészek, Igazgató, talán egy szóljon a színvonalasabb muzsika. zenekart szerződtetünk volna, egy színvonalasabb. miért nem hívtátok a lokomotívot? Kifizetem. Érezzétek magatokat. Ugye? A csőcselék. Mit akartok még? Tiszta vizet a pohárba, Nem igazgatót a akartok mocsárba! Gyerekek, ne hülyéskedjetek, hozzátok vissza a szaxofon! Az Isten itt neki. Lesz itt rá. Összehajolnánk mi dunamenti népek, hogy mit akar a másik. Akarok én. Én akarok maradni az igazgató. De milyen áron? Hogy milyen áron? Minden áron. Ugye maga is Guvát is. Sanyi, hozd be a szalámis kenyereket. Hadd éljenek.
Szorát a kormányba! Kedves hallgatóink, bocsánat, beakadt a lábam. Közvetítést adtunk visszaadjuk a szót a stúdiónak. Zene.